Chicago egy amerikai nagyváros Illinois állam északi részén a Michigan tó partján. New York és Los Angeles után ez az ország harmadik legnépesebb városa. Lakosainak száma 2024-ben 2,6 millió fő volt, de a Chicagolandnek is nevezett agglomerációban közel 9 millió ember él, amely Illinois állam lakosságának 76%-át teszi ki. Sokaknak az 1920-as, 30-as években a szesztilalom idején elharapózott bűnözési hullámról és az 1990-es évek legendás kosárlabda csapatáról, a Michael Jordan nevével fémjelzett Chicago Bullsról ismert. De mit érdemes még tudni erről a városról? Chicago neve az indián algonquin törzs Chicago vagy Chickawa szavából ered, amit fokhagymának vagy hagymaföldnek lehet lefordítani, az európai telepesek megjelenése előtt ugyanis nagy mennyiségben termett fokhagyma a környéken. A chicagói rendőrség az Egyesült Államok második legnagyobb helyi bűnüldöző szervezete a New York-i után. 2024 nyarán 11.780 rendőr és 1925 civil dolgozott itt. A New York-i 33.695 rendőrt és 16.981 civilt foglalkoztat. A Chicagói Természettudományi Múzeum egyik fő látványossága Sue a T-rex csontváz. A katalogizált neve FMNHPR 2081, azonban mindenki csak Sue-nak nevezi, a felfedezője Susan Hendrickson paleontológus tiszteletére. Hendrickson 1990. augusztus 12-én egy dél-dakotai ásatás során találta meg a maradványokat, amely a szakértők szerint a legkiterjedtebb és legjobban megőrzött T-rex példány, amit valaha találtak, ugyanis a csontok több mint 90%-át sikerült kiásni a földből. A 66-os út az Egyesült Államok és talán a világ leghíresebb országútja. Építése 1926. november 11-én kezdődött azzal a céllal, hogy összekösse a keleti és a nyugati országrészeket. A 3943 km hosszú út mindössze 12 év alatt épült meg, 1938-ban már át is adták. Kiindulási pontja Chicagóban, míg végpontja Los Angelesben található. Chicago első nem indián lakója a haiti származású francia anyanyelvű fekete Jean-Baptiste Ponte du Sable volt, aki 1779-ben hagyta el szülőhazáját, hogy a kontinensen próbáljon szerencsét. Egy Kitty Hava nevű indián lányt vett feleségül, akivel közösen épített egy farmot, ami egy kisebb házból, 2 szénapajtából, egy malomból és egy baromfiolból állt. 1795-ben létrehozott itt egy kereskedelmi állomást, amiből később a mai Chicago kinőtte magát. A munka ünnepét május 1-én tartjuk, de miért pont ezen a napon? 1886. május 1-én Chicagóban a munkás szakszervezetek nagyszabású sztrájkba kezdtek a 8 órás munkaidő bevezetéséért. A tüntetést a május 4-i Haymarketi zavargás zárta le, amikor is anarchisták vegyültek a tüntető munkások közé, és bombát dobtak a rendőrök közé, akik viszonzásul azonnal tüzet nyitottak. Több tucatnyian megsebesültek, 7 rendőr és 4 tüntető pedig életét vesztette. A munka ünnepe erre az eseményre emlékszik, és ezért ünnepli szinte az egész világ ezen a napon. Érdekes mód azonban pont az Egyesült Államok nem tartozik közéjük, ugyanis Kanadával együtt szeptember első hétfőjén tartják a munka ünnepét. A világ első vérbankja 1932-ben kezdte meg működését egy leningrádi kórházban. Az első amerikai Bernard Fentus nevéhez fűződik. A magyar és zsidó gyökerekkel is rendelkező Fentus a családjával 15 éves korában vándorolt ki az Egyesült Államokba, és Chicagóban szerzett orvosi diplomát 1899-ben. Az első amerikai vérbankot a chicagói Cook megyei kórházban hozta létre 1937. március 15-én. A közvélekedés szerint Chicago az Egyesült Államok legerőszakosabb városa. 2012 óta megszakítás nélkül vezeti az elkövetett gyilkosságok listáját. 2023-ban 617 embert öltek meg a városban, ami 13%-os visszaesés az előző évben elkövetett 709 gyilkossághoz képest, ami megfelel az országos szinten megfigyelt csökkenésnek, így ezt viszonylagos sikerként lehet elkönyvelni. Összehasonlításképpen a második helyezett Philadelphiában idéző
idézőjelesen csak 408 emberölés történt 2023-ban. 5-ször nagyobb a valószínűsége, hogy valakit lelőnek Chicagóban, mint New Yorkban. Igaz, az emberölések száma 13%-kal csökkent az előző évhez képest, azonban a rablások száma 23%-kal, míg a gépjármű lopások száma 37%-kal emelkedett. Chicago lobogóján a fehér színek a város 3 oldalát jelképezik. A legfelső az északit, a középső a nyugatit, a legalsó pedig a délit. Keleti oldala nincs, mert az a Michigan tó. A felső világos kék sáv a Michigan tavat és a Chicago folyó északi torkolatát, míg az alsó kék a déli torkolatot jelképezi. A 4 vörös csillag utalás 4 fontos eseményre, ami a városban történt. Az első a Dearborn erődöt szimbolizálja, ami fontos szerepet játszott az 1812-es angol-amerikai háborúban. A második az 1871-es nagy chicagói tűzvészre utal, a másik 2 pedig a 2 világkiállításra, amit a városban rendeztek. Az egyik az 1893-as kolumbiai, amivel egyúttal Amerika felfedezésének 400. évfordulóját is megünnepelték, a másik pedig az 1933-as a haladás évszázada kiállításra, amelyen számtalan lenyűgöző futurisztikus tárgyat állítottak ki, megpróbálva ezzel egy kicsit feldobni a gazdasági világválság miatt elkeseredett tömegeket. 1871. október 8 és 10-e között történt a nagy chicagói tűzvész, amely elpusztította a város egyharmadát. A tragédiában 250 ember halt meg, és közel 100 000-en vesztették el otthonaikat. Csak 2 napos küzdelem árán sikerült megfékezni a tüzet. Az elmúlt 150 év során számtalan elmélet látott napvilágot a tűzvész okára. Volt köztük egy lámpást felrúgó tehén, cigarettázó kamaszok, de még egy meteor becsapódás is. A valódi okot azonban sosem sikerült kideríteni. A pusztulás mértékéhez hozzájárult, hogy Chicago népessége alig 40 év alatt duzzadt fel pár száz főről 300 000-re, és az épületek többségét fából építették fel, mert ez tűnt a leggyorsabb megoldásnak. Hogy elkerüljék a hasonló gyors lefolyású tűzvészeket, elkezdtek acélvázas épületeket tervezni, amik nehezebben égnek le. Lényegében feltalálták a felhőkarcolókat. Az első mai értelemben vett felhőkarcoló a Tacoma Building volt, amit 1889-ben építettek fel Chicagóban. Igaz, ez még csak 13 emeletes volt. Chicago 2-szer is fontos szerepet játszott a televíziózás történelmében. 1956. április 16-án itt kezdődött meg a rendszeres színes televíziós sugárzás. Azon a vasárnapi napon a fekete-fehér adás egy pillanat alatt átváltozott színesre. A városban azóta csak C-napként emlegetik az angol color szó alapján. Ma már elképzelhetetlen lenne egy amerikai elnökválasztás jelölti vita nélkül. A vita azonban viszonylag újnak számít, az alkotmány ugyanis nem követeli meg. Az első elnökjelölti vitát 1960. szeptember 26-án rendezték Chicagóban, ahol a hivatalban lévő republikánus alelnök Richard Nixon és a demokrata szenátor John Kennedy csapott össze. Sokan úgy vélik, hogy a tévés vita jelentősen hozzájárult Kennedy győzelméhez, történészek azonban vitatják ezt az elméletet. Chicago egyik emblematikus épülete a 110 emeletes Willis torony. A 442 méter, antennával 527 méter magas felhőkarcolót 1973-ban adták át, és egészen 1996-ig viselhette a világ legmagasabb épülete címét, amikor is a malajziai Petronas torony letaszította a trónról. Napjainkban már visszacsúszott a 27. helyre, de még így is az Egyesült Államok és a nyugati félteke második legmagasabb épülete a One World Trade Center után. Eredetileg Sears torony néven adták át, azonban 2003-ban lejárt a névhasználati joga, így átnevezték Willis toronyra, miután a Willis Group Holding cég kibérelte az épület nagy részét, megszerezve ezzel az elnevezési jogot, ezért 2009. július 16-án Willis toronyra keresztelték át. Boston után Chicago rendelkezik az Egyesült Államok második legnépesebb ír közösségével. A városban évente 143 írekhez kapcsolódó fesztivált, ünnepséget és egyéb eseményt rendeznek. A legjelentősebb a március 17-i Szent Patrik nap, amikor egész napra zöldre festik a Chicago folyót. Ezt a vízvezeték szerelők szakszervezetének köszönhetik a helyiek, akik hagyományőrző célzattal 1962-ben festették először zöldre a folyót egy titkos környezetbarát anyag hozzáadásával.
2022-ben a Chicagói Természettudományi Múzeumban egy nagyszabású kiállítást rendeztek Európa első királyai címmel. A kiállított tárgyak között szerepelt egy kard is, amit a múzeum munkatársai replikaként tüntettek fel. A kiállításon egy magyar régész, Tarbai János Gábor is részt vett, aki néhány perc alatt megállapította, hogy a kard nem másolat, hanem igazi. Ezután kémiai vizsgálatoknak vetették alá, ami megerősítette Tarbai állítását, ugyanis a benne lévő réz és ón mennyisége megegyezett egy átlagos bronzkori kardéval. A kutatók szerint a fegyver valamikor Krisztus előtt 1080 és 900 között készülhetett. Az is kiderült, hogy még az 1930-as években Budapesten a Dunából halázták ki. Ezután a Magyar Nemzeti Múzeum birtokába került, majd egy iráni műkereskedő vette meg, aki később eladta egy William Nelson Palouse nevű milliómosnak. Miután Palouse meghalt, özvegye Helen 1947-ben a Chicagói Természettudományi Múzeumnak adományozta, ahol másolatként katalogizálták és így is állították ki hosszú évtizedeken keresztül, amikor is a magyar régész megállapította, hogy milyen értékes kincs került a birtokukba. Noha az aeroszolos dobozok már hosszú évtizedek óta léteztek, senkinek nem jutott eszébe, hogy festékkel töltse meg őket. 1947-ben egy chicagói külvárosi lakos, Edward Seymour felesége Bonnie javaslatára megtöltött egy aeroszolos flakont alumínium színű festékkel és megnyomta a gombot. Miután megpillantotta a sima, egyenletesen bevont területet, Seymour rájött, hogy sokkal könnyebbé tehetné a festést. Azonnal alapított is egy céget a festékszórók gyártására. Főleg a graffitizők körében örvendett hatalmas népszerűségnek, ezért a Chicagói Városi Tanács 1992-ben kénytelen volt betiltani őket. Ma már természetesnek vesszük, hogy minden terméken ott van a lejárati dátum, azonban a kötelező felcímkézés csak az 1970-es években terjedt el világszerte. Bizonyos romlandó termékek esetében már az 1930-as években is bevezettek szabályokat, nem volt ez másképp a teljes üvegek esetében sem. Mivel akkoriban a hűtő még nem volt minden háztartás alapfelszereltsége, a tej hűtés nélkül hamar megromlott, így nem meglepő, hogy bevezették a tejet érintő szabályozást. Az viszont már meglepő lehet, hogy ez a hírhedt chicagói gangsterfőnök Al Capone nevéhez köthető. Al Capone a szesztilalom 13 éve alatt szedte meg magát. Csak az 1927-es évben $60 millió keresett illegális alkoholforgalmazásból, ami mai árfolyamon körülbelül 1 milliárdot érne. Amikor a 30-as évek elején már sejthető volt, hogy hamarosan visszavonják a szesztilalmat, Capone vásárolt egy hatalmas tejüzemet, beszállva az amerikai tejiparba, és rögtön elő is állt egy innovációval. Kilobbizta a chicagói városvezetésnél azt a törvényt, amely szerint népegészségügyi okokból kötelező legyen feltüntetni a teljes üvegeken a lejárati dátumot. Még mielőtt meghatódnánk ezen a nemes cselekedeten, valószínűbbnek tűnik, hogy ezt azért tette, mert egész Chicagóban csak ő rendelkezett azzal a nyomdafelszereléssel, amely alkalmas volt arra, hogy a teljes üvegekre nyomtasson. A tejbiznisz csak 3 hónapig állt Al Capone irányítása alatt, ugyanis ekkor letartóztatta az FBI adócsalás vádjával. Az üzletet ezután a bátyja Ralph vitte tovább, és igyekezett kifehéríteni a vállalkozásukat, tisztára mosva az illegálisan megkeresett pénzt. Sikeresnek is bizonyult, azonban később Ralphot is lekapcsolták adócsalás vádjával, és 3 éves börtönbüntetést kapott. 2009-ben egy chicagói rendőrjárőr országos hírnévre tett szert. Na nem azért, mert egy hatalmas hőstettet hajtott végre, hanem azért, mert egymaga hülyét csinált a teljes rendvédelmi szervezetből. Január 24-én egy hideg téli reggelen egy Vincent Richardson nevű fiatal járőr szolgálatra jelentkezett az egyik chicagói kapitányságon. Ez volt az első napja, ugyanis állítása szerint egy másik őrsről helyezték át ide ideiglenes szolgálatra. Az ügyeletes tiszt be is osztotta járőr szolgálatra egy másik rendőr mellé. Vincent azonban nem volt rendőr, ráadásul még csak 14 éves volt. Azonban ez senkinek sem tűnt fel másnap reggelig, sem az, hogy se fegyvere, se jelvénye nem volt, és hogy nem is igazi egyenruha volt rajta, hanem csak egy kölcsönzői jelmez. Az eset után a chicagói rendőrség felső vezetése bejelentette, hogy szigorúbb ellenőrzést fognak bevezetni. A Chicagóban található 14 hektáros Lincoln Park Zoo az Egyesült Államok második legrégebb óta működő állatkertje. Még 1868-ban nyitotta meg kapuit. Egyike azon kevés állatkerteknek, melyek ingyenes belépést kínálnak a látogatóknak, és főleg az adományokból élnek. Első lakói egy hattyúpár voltak, akiket New York adományozott az állatkertnek. Hamarosan más állatok is kerültek a parkba, ők is adományozás útján, többek között egy puma, 2 járvorszarvas, 4 sas,
tojás és 8 páva. Azonban a fajmentésben is kivette a részét, hiszen 1884-ben itt jött világra az első amerikai bölény a rácsok mögött, abban az időben, amikor a vadonban már a kihalásig vadázták. 1896-ban az Egyesült Államok kormánya egy bikát és 7 tehenet vásárolt az állatkert bölény állományából, hogy a Yellowstone Nemzeti Parkba küldjék, segítve ezzel a faj újjáéledését. Chicago városában számos furcsa rendelet van érvényben. Nézzünk meg ezek közül néhányat. Chicagóban tilos lángoló étteremben enni, kutyáknak viszkit adni, de nem szabad zsiráf nyakában ülve horgászni sem. Az, hogy miért hozták ezeket a rendeleteket, senki sem tudja. Roosevelt elnök 1942-ben indította el a Manhattan tervet, amely az atomfegyver kifejlesztésére szolgáló kutatás-fejlesztési projekt volt. Azonban hosszú út vezetett a Hiroshimai és a Nagasaki atomtámadásig. Előtte ugyanis még azt is be kellett bizonyítani, hogy létre lehet egyáltalán hozni az irányított maghasadást, vagyis el kellett valahogy indítani az első láncreakciót. Az Uránium Bizottság keretében egy tudós csapat megpróbálta a náci Németország előtt kifejleszteni az első atomfegyvert. A bizottság vezetői Teller Ede, Szilárd Leo és az olasz Enrico Fermi voltak. A csapat fáradozását végül siker koronázta, és a chicagói Mágja nevű nukleáris reaktorban elindították az első irányított láncreakciót. Erre a Chicagói Egyetemen került sor 1942. december 2-án délután 3 óra 25 perckor, így percre pontosan meg tudjuk mondani, hogy mikor kezdődött az atomkorszak. Talán ezért sem véletlen, hogy egy helyi rendelet értelmében, aki Chicago területéről nukleáris fegyvert lő ki, azt $1000 pénzbüntetéssel is sújthatják.